Hello, sziasztok kedves nézőim! Most ez itt a Forest Gump. És játszani fogok Janival. Itt van. Na, köszönjük be. Na, be is köszönt. Akkor most újat kezdünk. Új pályát. És kontrollerrel fogjuk nyomni, mert hát az... Hülye. Hagyjad már magad! Na, itt egy kurva. Vagy két négy. Anyád. Itt még le se dobott minket, nézd már meg. Valahol itt van a repülőnek a vége. Ott egy laktanya, geci. Szedjük már ilyet. Sokáig nem volt videó. Nem volt kedvem. És új gép, új minden. Új monitor. 24 szolos. Fassa meg minden. Úgyhogy most akkor úgy újra kezdjük szinte a csatornát. Újra elkezdünk itt dolgozni. Csak most Janival, igen. Megszólalt. Mert menjünk a tengerpartra, Jani. Sárkokhoz. Mi? Az a kérdés. Sárk. Nem? Ide nem, mert ide nem jönnek. És ez unalmas. Nézd már meg, gondolom a laktanyába. Gyere már. Itt van még egy ilyen bőröd. Jössz? Szedjed meg. Kellhet. Kötél? Nézd meg, hogy veri. Originál kötél volt. Az jó. Ide még nem is zuhantunk le egyszer se. Hopp, itt egy gomba. Róka gomba. Persze elhető. Hopp, ott van még egy. Meg már áll a repülő másik végéhez. Az itt van. Az messze. Egyfolytában beszélek, Jani. Itt egy gyík. Hopp, hogy lecsapta. Jani. Ott van, hogy itt ide érkeztünk. Ja, visz egy gyíkot. Amúgy azért kommentálok így, mert ugye itt ül mellettem egy ilyen a laptoppal. Azt akkor átpillantok mindig. Úgy egész jó, 60 FPS-ből 54 van. Jó ez a gép. Most Nvidia GeForce-szal veszem, úgyhogy legyünk faszák. Na, gyere már! Krokodilt találunk majd? Van itt minden jó. Gondolom jó behallatszódik, ahogy csattog, úgyhogy... Most már kevésbé fog. Ez így nem is jó. Na mindegy. Ott van még egy laktanya, vagy mi a fasz. De hova költözzünk? Oké. Na nézzük. Fresh. Mi volt? Kirepültél a vízből. Gyere már. A 70 FPS.
Az mi volt? Itt repült valami. Most is. Figyelj már, milyen fa. Erre vagyunk. Nekem tetszik ez a hely, telepedjünk le, nem? Ó, ján, itt mik vannak, figyeld már. Pontyok. Szerepára. Hopp, itt vannak. A halak. Ki? Mekkora. Ugye? Amúr. Belaggoltam. Ilyenkor szoktak jönni. Aha. Jaj, félj, tekintsünk, csak oda tekintsünk. Itt jön, nézd. Hol vagy? Itt. Hopp, ott egy bambiget. Lecsapom. Nézd meg. Már no energy van. Hopp, a hülye kurva. Hopp, én viszem. Merre? De olyan helyre költözünk, ahol vannak benszülöttek. Na itt van. Nézd, szraboljuk már ki. Fosztogatunk ezerre. Majd, ha kommentben megírjátok, hogy miről legyen videó, akkor arról lesz is. Mi gondoltunk, hogy ilyen Bloody Traplandről jó lenne. Nem érde. Az vicces játék. Kis agyfasz játék. Na nézzük. Hopp, találtam szurka piszkát. Na, Jani. Össze ne tört. Jaj, ez mérgező. Na, ott is fut. Költözünk havas helyre, mi? Ne, hát ott költözjenek. Hát jönnek. De már itt van előttünk, nem? Nem. Úgy nézett ki. Oda kell költözni, előtt eddig voltam, ott van közelebb balban, tudod? Mire gondolsz, a tengerpart? Aha. Hát igen. Ja, hogy úszok, hogy így van a vállamom. Ez nő. De úgy látszik. Már álljunk meg így. Nézd már. Nem is. Nem is annak tűnt. A sarktól messze menjünk. Shark! Давай, давай! Jani azt mondja, sártól messze menjünk. Na! Itt van még egy laktanya. Hoppá, lag. Itt van pár buzi. Meg kurva, meg minden. Én addig lopom a szarjukat. Hopp, hogy jön. Na, nincs dinamit. Jó, mennyi van itt? Sátor. Ó, ilyen mi van itt? Nézd már! Engem nem látnak. Hopp, a gyík. Hoppá, nem bírom elfogni őket. Meg nem fér el. Geci, itt vannak párnak. Na nézzük. Mit találunk? Kötél. Hopp, szóda matyi. Itt van a ígérem. Mizé. Jaj, te! Itt volt. Alig van medikem. Ez ad életet. Csapd le. Mondd meg neki. Ezt nem lehet itt széttörni?
Ezt a dobozt. Tényleg. Figyelj, van még. Mi a fasz? Nézd, felélet. Ankúra anyám. Már nincs életem. Jani, ne engem is már. Kis medik. Figyelj, rászálltam a dárullára. A fá cinege. Hopp, ott a dinamit. Pénzt. Itt van. Jaj, vittem mind. Nesze semmi fog meg, jó. Hopp, itt van még. Fájból is teli vagyunk. Ennek még a bőre kellhet. Na, akkor menjünk tovább, gyere már. Még vannak ilyen processzorok, hogy mi a gecik. Más se bírom el. Tíz minutos. Mit a beigli? Már gyorsan. Ez nem az a hely, ahova bemegyünk, megtaláljuk a kardot? Hát most már nap barlangozzuk előbb, találjuk meg a helyünket, aludjunk, meg minden szar. Ezt akkor legalább lesz minek elnevezni a videót. Betelepítés. Betelepítés kvóta. Migráns. Figyeld már. Interesting like a shit. Itt védekezel. Tananana. Valahol itt voltunk. Igen. Jól jött a cápa. Hát innen látom. Meghívtak játszani. Az milyen állat? Ja? Már nem tudok több gyíkbört vinni. Felarmoroltam magam. Biztos szexi nézek ki. Eddig is volt ennyi kő itt? Á. Valahol tök máshol vagyunk, nem? Jani. Na most aggód. Már. Nem látod, nem már most nem akarsz összedni. Jaj, figyelj! Hopp, itt van! Shark, shark! Shark! Ezt tűzzük majd ki a falra. Ezt megtartom. Jó! Mi van? Igazából már van házunk ott. Ide építsünk, vagy oda fel? Oda fel most már, nem? Úgyis ott leszünk. Ez könnyebb bevédeni. Easy win. Te megismered ezt a helyet? Nálunk az egész erdő ki van már itt vágva. Jaj, fúj, itt vannak! 3 vagy 2. Nézd meg! Anyádba! De nézd meg, nem is üt engem, azt akkor sebez. Enyém a férfi. Nézd meg! Segítsek! Egy mínusz. Hát úgy mondjuk így ide, nem? Van még itt valami, ott van. Ja, mi van? De szép macska. A kúfaját. Hogy nyikorog a kontroller, mi? Hát nézd meg, ez még lélegez.
Már hány fuga kiesett. Hopp. Építsük már a házat gyorsan. Ilyen kabint, most nem? Ja. Rásbi. Na ez a legjobb rész, amikor vágod 20 órán át a fát. Na. Csak idő még ma. Na. Munka megsegít. A munka megsegít. A munka az jó. A munka megbasz. Hopp, ott az ajtó. A túlózat. Jó, hogy most még már kell tüzet is gyújtani, még tudod? Még nincsen ilyen erődítmény. A 15 perc. Come on, my friend. Nem vagyok beszédes most. Nem is ez a fél óra. Jó vicc, jó vicc. Na, ezt már basszhatjuk szerintem. Hát nem? Na jó, azt mondom. Első éjszaka. Első videó. Mentünk. Látod, ott már a 106. napos toljuk. Majd arról is lesz se videó. Na, köszönöm, hogy megnézted a videót. Remélem tetszett. Sziasztok!